Úgy gondolom, hogy Japánban nagyon sok barátkozási és kapcsolatépítési lehetőség van az egyetemen, ugyanis hát sok diákszervezet van, akik különféle programokat szerveznek mind a japán, mind pedig a külföldi diákoknak, illetve az órákra is jellemző volt a csoportokban való dolgozás, csoportos prezentációk készítése, viták az adott témákról, tehát tényleg elengedhetetlen a szaktársakkal való kommunikáció, úgyhogy tényleg sok barátot és kapcsolat lehet képíteni szerintem. Hát Japán nehéz egy mondatban jellemezni, de talán a történelem és a csúcs technológia találkozása talán így jellemezném. Hát, ha egy ki kéne emelni, mert mind hasznos volt, akkor az a Special Topics on Strategy and Marketing néven volt, amely kurzus alatt igazából több japán cégről tanultunk, mint például a Toyota, a Sony, a Mitsubishi, az All Nippon Airways, ezeknek a kezdeti időszakairól, az üzleti stratégiairól, marketingjairól. Csoportban kellett az adott vállalatokról prezentációt készíteni, kielemezni őket, és hogy szerintünk mire számíthat ez a vállalat a jövőben. Szóval ez tényleg nagyon tanulságos volt, ugyanis hát ugye én a East Asian Business Studies specializációt szeretném majd most felvenni, úgyhogy erre a tekintettel ugye nagyon hasznos volt, hogy beleláthattam ezekbe a vállalatokba. A japánoknál nagyon fontos, meg elterjedt az úgynevezett omiyage, amit visznek, hát ilyen kis ajándékok egymásnak, és a sütemény az tökéletes erre az édesség. Úgyhogy egy ilyesmiféle boltban dolgoztam. Én nagyon szerencsés voltam, ugyanis egy nagyon jó környezetbe kerültem, ahol hogyha hibáztam is valamit, akkor a munkatársaim, feletteseim, ők nem szittak le, hanem kedvesen szépen elmagyarázták, hogy kellett volna csinálnom az adott feladatot, és hát ennek köszönhetően ugye jobban tudtam koncentrálni, és nem kellett izgulni, hogy mi lesz, ha elrontom. Tehát így a munkatársaktól semmiféle diszkriminációt nem tapasztaltam, sőt inkább szerintem még türelmesebbek voltak vele, mint egy japán munkatársa is, hát én úgy gondolom. Hát a vevőkre is nagyon, hát ugye ez volt a jellemző, hogy inkább sokat kérdeztek, hogy honnan jöttem, mióta vagyok itt. Bár azért azt meg kell jegyeznem, hogy ha egy japán munkatársa voltam, akkor azért az esetek 99%-ában a vevők ugye a japán munkatársat kérdezték a termékekről, vagy bármiről, hogyha kérdésük volt, és hát nem hozzám fordultak, amit igazából csak annak tudhatok be, hogy nem feltételezték szerintem, hogy tudok japánul. Tényleg így összességében nagyon szerencsés voltam, hogy egy ilyen jó környezetbe kerültem, és hát rengeteg munkatapasztalattal lettem gazdagabb is. Hát talán a legkülönlegesebb élményem az volt, amikor kiválasztottak egy úgynevezett szerencsehozó lánynak, ezt nehéz magyarra átfordítani, de japánul Fukumusume. Egyetemtől kaptam erről információt, hogy egy nagyon híres oszakai szentélynek lesz egy ilyen 3 napos rendezvénye, és oda kerestek 10 külföldi és 40 japán ilyen szerencsehozó lányt, akinek az volt a feladata, hogy ott a rendezvény alatt segítkezzen kimonóban. És hát erre engem kiválasztottak, rengeteg tapasztalatot szereztem, bár azért meg kell hagyni, hogy nagyon nehéz volt, ugyanis reggeltől estig ott kellett segítkeznünk kimonóban, a szentélyben, ami hát nem az egyik legkényelmesebb viselet. Mindössze 2x20 perc szünetünk volt az egész nap alatt, de nagyon, úgy gondolom, hogy nagyon megerősödtem abban a 3 napban. Úgyhogy ez egy tényleg egy nagyon különleges élmény volt így részt venni ezen az eseményen, úgy mint egy szentélynek a szerencsehozó lánya. Nem hiszem, hogy még egyszer megadatik, hogyha Japánba járunk.